Sziasztok! Üdvözöllek titeket innen Hódmezővásárhelyről a 30. állattenyésztési napokon, és egy nagy merényletre készülünk, ugyanis megfordítom a kamerát. Itt látható Balázs, aki tegnap második helyezett lett a fiatal bikák versenyében. Itt látható egy nyírógép, amit nagyon szépen köszönünk a kedves kollégánktól, Holstein tenyésztőtől, és elnézést, de zavaromban elfelejtettem a nevét, úgyhogy majd kiírjuk a posztba, nagyon szépen köszönjük. És itt pedig látható Mark Márti, aki végezte tegnap a bírálatot a limuzin fajtánál, és ő, illetve Zsillőkő, aki a kamerás úriember mellett van, az Interlim vezetője, ő is segíteni fog ebben, és köszönjük Tuzi Krisztának a fordítást. Úgyhogy remélem hallotok valamit, és reméljük, hogy Balázs is partner lesz ebben a műveletben, illetve hogy bírni fogom Aksival. Úgyhogy tartsatok velünk! És minden ilyen mosásnak ugyanúgy a kefével fel kell borzolni a szőrét, hogy a szőr beálljon. Ugye ennek az a lényege, hogy nagyobb az állat a szőrében. Bátorítás. Hozzászokjuk a rendszeres keféléstől beáll az állatszőrzete. Il faut bien se dire que l'opération, que ce soit de brossage, que ce soit de préparation avec la tonte, c'est pour amplifier le volume et les qualités de l'animal et cacher, quand on arrive à un certain niveau de préparation, quelques petits défauts pour essayer de fausser la vision du juge. A lényege az lenne az egész felkészítésnek, hogy kiemeljük az állat előnyös tulajdonságait és a pici hibákat elrejthessük, tehát hogy be tudjuk csapni a bíró szemét. Après, au niveau du brossage, donc je peux vous le montrer vite fait aux endroits où il faut brosser. Il faut le faire quand l'animal est légèrement humide, mais quand même pas trop, pour pas que l'eau fasse chuter le poil. Meg fogja mutatni, hogy melyek azok a részei az állatnak, ahol majd a kefével fog dolgozni. Fontos, hogy nedves legyen a szőre, ne annyira, hogy folyjon belőle a víz, csak egy kicsit nedves legyen. Le mieux est de le réaliser avec d'abord au préalable avec une brosse avec un poil assez dur. Ilyen kemény szőrű kefével érdemes végezni a műveletet. Et faire une finition avec, chez nous on appelle ça une carde. És a végső simítást, Van ott a hátsó folyosón egy ilyen zöld vödör, amiben víz van. Ez olyan, mint egy emberi halkefe. Hát igen, nekünk itt az országban nekünk nincs ilyenünk, úgyhogy én se tudok rá jó nevet. Ilyen fémhajkefe, igen. Fémből van. Mais promis, je m'engage quand on reviendra, on emportera une ou deux pour Tavaly is ezt mondták, hogy hoznak. Au niveau du pied, il faut brosser dans le sens comme ceci. Ebben az irányba kell végezni a szőrnek. Balázs, nyugi. Gyere, megsimisz téged a bácsi, jó? Úgyni, nincsen semmi baj. Igen. Úgyni, látod, ezt szereted? Ezt szereted, igen. Jól van. Jaj, ez jó, igaz? En général, ils aiment ça. Balázsnak úgy látom tetszik. Pour le faire le plus droit de dos possible, presque plus c'est lisse. Donc quand l'animal est lavé souvent, ça tient presque comme du gel. Jól van, szívem. Jól van. A hátán az a lényeg, hogy minél egyenletesebbre, laposabbra fekvik a szűrők, hogyha ez a művelet rendszeresen el van végezve, akkor a víz hatására olyan, mintha be lenne zselézve a szőre. De semmilyen plusz kinégy anyag
anyagot nem használnak hozzá. Après, il y a des animaux qui sont forcément plus ou moins pourvus en poils. Et à cette période-là, en général, il mue, donc il le perd un peu. C'est pour ça que celui-là sera un peu plus difficile à brosser à ce niveau, quand on voit qu'il a des poils beaucoup plus courts ici. Voilà. Látható az állat oldalnak hideg lesz majd ezt a kefét. Balázs, gyere! Jól van. Na, Juki. Balázs. Meg kéne fogni a Gyere. Jól van. oldalt rövidebb a Gyere szívem, úgyni. hosszabb. Itt van víz. You have water here. Alors là, on essaye l'opération, quand on fait le flanc comme ça du taureau. Itt van a töltő rajta. Felborzolja az állat szűrét. Si jamais c'est pour le faire devenir un peu A plus, másik oldalon lévőket. lui donner le plus de volume possible dans le poil pour le faire en fait devenir un peu plus gros à l'œil que ce qu'il est vraiment, quoi. Tehát felborzolja a szőrét, az olyan, mint a tupírozás, hogy minél nagyobb volumet mutasson a szőrzet, hogy egy kicsit becsapja a píró szemét, hogy nagyobbnak nézzen ki az állat. Mozsiéknak a videója. Ez élőben megy. Készült elvétel itt Onnan is. Az ott hol találjuk? a Egyesület Et honlapján. c'est là que je dis que c'est un travail de longue haleine parce que si vous lavez l'animal tous les jours, on va dire une grosse 3 semaines avant le concours, l'animal, le poil est souple et il se met quasiment naturellement, plus facilement un peu que là. Ahogy az elején mondtuk, ez egy hosszú távú munka, tehát hogyha a kiállítás előtt elkezdjük 3 héttel, akkor a sok mosás hatására sokkal lágyabb és kezelhetőbb lesz az állatszőre, ő is hozzászokik, és sokkal szebben felveszi a szükséges formát. Ah oui, exactement. J'ai vu sur le concours qu'il y avait certains animaux qui étaient tondus totalement. Nagyon fontos a részletre szeretnék felhívni a figyelmet. Látta itt a versenyen pár állatot, hogy le van nyírva a szőlük, nem szabad teljesen levágni. Ce qui empêche justement de réaliser cette opération et l'animal est quand même... Je sais que dans certaines races, ils recherchent un animal tondu ou quasiment sans poil. Nous, on préfère justement qu'il y ait du poil justement pour le volume et tout ce que je vous ai dit auparavant. Vannak olyan fajták, ahol elvárás, hogy teljesen simára nyírják az állatszőrét. Itt a limuzinnál fontos, hogy egy kis szőr maradjon rajta, és elvégezhető lehessen az, ami lehet. Lorsque vous avez réalisé tout le plan du taureau comme je vous l'ai montré, après souvent les taureaux ou les vaches, n'importe, ont tendance à bouger la queue ou dans le ring se frotte à une autre. Il faut que quelqu'un, la personne qui vous suit, de temps en temps remette un petit coup pour conserver. Menjek oda, hogy jobb. Ezen a végső cél, hogy ilyen legyen az állat, tehát a hátán sima és oldalt ez a felborzolt szőr. A kiállításon, vagy amikor az állat felvezetésénél fontos, hogy aki hátul megy, legyen nála egy kefe, és mikor az állatok összedörgölőznek, vagy valamilyen oszlopnak, vagy valahol bele rondítanak a frizurába, akkor lehessen rajta javítani. Au niveau du bassin, comment brosser un bassin? Alors ça dépend de la forme du bassin. Ugye most a medence rész jön, ennek a fésülése attól függ, hogy milyen formája van az állatmedencének. Sur un concours, on dit toujours qu'il faut qu'on privilégie les bassins plats ou légèrement inclinés. A medencénél nagyon fontos, hogy lapos medencéje legyen, vagy egy kicsit ilyen Et quand on a un animal avec un bassin un peu plus incliné que la moyenne, on brosse à ce niveau-là. Ha túl csapott ez a rész, akkor fel lehet rajta borzolni a szőrt, és ezzel kicsit kerekedve. Pour qu'à l'œil de profil, il fasse moins incliné que ce qu'il en est vraiment. Tehát itt látszik is az állaton, hogy felborzolta a szőrét, hogy kevésbé tűnik meredeknek ez a szőr. Donc ça c'est pour le haut du bassin. Au niveau de derrière le bassin, tout ce que nous a dit notre ami Gilles tout à l'heure, c'est-à-dire largeur au trochanter, largeur audition et même au niveau musculaire, largeur de cuisse. A fal részen és a comb részein, amiről előbb a Gilles is beszélt. Je vais prendre un peu d'eau. Bevizezi a kefét. On pratique une brosse du coup dans ce sens-là. Ebbe az irányba kell majd végezni a pour élargir tout, comme un peu le flanc, élargir plus le bassin que ce qu'il en est vraiment. Hogyha ez szélesebbnek mutatja a medencét, mint a realitás.
Et sur des animaux qui ont du poil, bon là comme j'ai dit c'est pas trop la saison et le cas, mais on arrive à gagner facilement au pointage 1 à presque 2 points de largeur de bassin que ce qui le tauron est vraiment. Ezzel a művelettel most a szőre miatt nem igazán alkalmas, mert kevés szőr van az állaton, tehát télen ez hosszabb, de azt mondja, hogy 1-1,5 pontot lehet ezzel a művelettel nyerni a medence szélesség esetén. De bassin et comme je le disais aussi, de largeur de cuisse. Comme vous le voyez là, et je vous invite à passer derrière le taureau pour le voir. Comparé au côté droit qui n'a pas été fait, on voit que si on a à le mesurer, on gagne 1 à 2 cm de largeur de plus. Bon, c'est fictif puisque c'est du poil. Mais pour l'œil d'un juge, sur un œil général et surtout dans des grosses sections, où on n'a pas forcément le temps de voir l'animal en détail comme l'a fait Gilles pour vous présenter les différents postes de pointage. Abban az esetben, hogyha például egy nagy szekcióban van az állat, vagy nincs annyi idő részletesen megfigyelni az állatot, ez felületes szemlélőnek simán elfogadható. Ce détail compte beaucoup, justement. Ez egy nagyon fontos szempont a bírálatnál. Plus le coup d'œil, et en plus de ça, ça montre le sérieux et la qualité de préparation et de présentation d'un animal qui représente son élevage. Ráadásul a bírálat szempontjából az is fontos, hogy egy így felkészített állat mutatja, hogy a tenyésztő komolyan veszi a munkáját és szépen felkészíti a versenyre az állatot. Et j'ai souvent tendance à dire, et c'est vrai dans d'autres conditions, comme on discutait avec Gilles un peu plus tôt aujourd'hui ou hier, je ne sais plus, mais quand on arrive sur un concours, la différence entre un animal préparé et pas préparé, s'il y a juste un petit écart de qualité entre les deux animaux, la préparation peut faire la différence. Mondta már, hogy Zsillel erről beszéltek is tegnap, hogyha egy versenyen vannak és megnézik a kiállított állatokat, hogyha van két nagyjából hasonló állat, de az egyik szépen elő van készítve a kiállításra, a másik pedig nem, akkor hajlamosabbak preferálni azt az állatot, akin látszik a munka, hogy felkészítették. Et alors en plus on parle de concours aujourd'hui puisque vous en avez réalisé un hier, mais ça marche aussi par exemple quand vous avez un reproducteur à vendre. Il est quand même beaucoup plus joli de le présenter comme ceci, plutôt que comme il est de l'autre côté. De egy tenyészállat eladás esetében is sokkal esztétikusabb, szebb bemutatni egy olyan állatot, aki fel van készítve, mint ennek az állatnak a bal és jobb oldali különbségén ez látható. Ou juste avant, rien ne vous coûte souvent parce que comme ceci il est dressé, de le faire juste avant de livrer, quand il arrive chez la personne, ça montre le sérieux de l'élevage. Et également la qualité de présentation de vos animaux qui est en fait votre carte postale, j'ai envie de dire, votre carte de visite de votre entreprise, de votre exploitation. Szeretném mondani, hogy az állat a tenyészetnek a névjegykártyája, tehát eladás esetén is érdemes dolgozni az állattal és szépen felkészíteni, és egy ilyen szép állapotban elküldeni a vevőnek, mert ez a cégnek a jelképe. Donc je vais vous montrer maintenant à présent comment on peut tondre un animal pour le rendre un peu plus joli. Most megmutatnánk, hogyan kell megnyírni az állatot, hogy szebb legyen. Celui-là, ça va être un peu plus difficile que celui qu'on a réalisé hier, mais parce que la queue a déjà été tondue. Kicsit nehezebb dolgunk van, tehát már a farkát megnyírták, úgyhogy kevés munka maradt. Alors il faut savoir que nous en général quand on vend par exemple des broutards ou des gibets, ils sont tondus comme ceci à la queue, c'est-à-dire que la queue... Franciaországban a fiatal bikákat, mikor értékesítik, pont így nyírják le a farkát, mint az övé. Alors que sur les concours, nous on a l'habitude de pratiquer une coupe en V, donc je vais vous montrer, c'est-à-dire de raser la queue juste au niveau du muscle pour justement encore affirmer un peu plus le muscle. Viszont a versenyre egy más típusú nyírást szoktak alkalmazni, egy V alakú. Meg fogja mutatni, ott az izomnál nyírják le, hogy még jobban kiemeljék az izmoltságát az állatnak. Et de réaliser un V, justement, alors on dit souvent au niveau de la vulve quand c'est une femelle, mais là on peut dire au niveau du rectum, justement pour faire joli, quoi, justement, en qualité de présentation. Egy V alakú nyírást végeznek az állat hátsó felén, hogy még szebbé
Et là, bon là il a été tondu, mais un animal qui n'a pas la queue tondue présente souvent beaucoup plus de poils, ça fait une petite crête comme vous pouvez voir sur le dessus. Neki le van írva a farkán a szőr, nem látszik, de akinek ott megvan, az... Mutatunk egy konkrét példát, tehát keresünk egy állatot, akinek meg tudjuk nyírni a farkát, hogy látszódjon a különbség. Igen, abban a vonalban van, egy vonalban van a szőr. Donc ça c'est pour tout ce qui est tonte derrière. Après vous pouvez réaliser de couper le poil, donc ça peut se réaliser avec un ciseau. Et c'est unisexe, ça veut dire que ce qu'on vient d'entendre, c'est valable pour les mâles et les femelles aussi? Oui, ça c'est valable pour les mâles, les femelles, que ce soit des jeunes ou des taureaux. Il n'y a que la tonte au niveau du cou que je ne vous ai pas parlé encore, où ça n'est réalisé que sur des mâles. Eddig a pontig, amit láttunk, ez érvényes a női varú és a hími varú állatokra, kicsikre, nagyokra. Kérték, hogy egy női varú állattól meg tudják mutatni, csak a farok nyírása tér el az állatoknál. Tehát más a hími varúaknál, más a női varúaknál. Donc là, si on amène un animal qui n'a pas été tondu sur la queue, la crête que je vous parle sera beaucoup plus prononcée à ce niveau-là. Et ça fait pas joli. Majd látjuk, most ki fog jönni ez az állat, és megmutatja, hogy amit nem szeretnek látni a bírók az állatnál, amikor a farkán, ahogy feláll egy csíkba a szőr, nem tudom, hogy ennek van-e valami szakneve, de hogy ezt kell levágni róla. Et lorsque vous avez réalisé ça, vous pouvez également couper un petit morceau de la queue pour égaliser la hauteur des poils. Fontos, hogy a farok végén lévő szőrt is egyenesre le kell nyírni, egy kicsit rövidebbre, hogy egyenletes legyen a vége. Et quand vous brossez juste avant de rentrer sur le ring avec une brosse un peu humide, ugyanúgy ezt a részt is kefével, nedves kefével át kell fésülni, mielőtt felvonul a ringbe az állat. Vous brossez la queue un peu comme on peut voir dans les concours de Prix Holstein, à rebrousse-poil. A Holsteineknél látszik, hogy ugyanúgy kellene a farok végét megkefélni, feltupírozni. Ebben is az ellenkezőt csináljuk. De felfele tupíroztad? Aha. Azt meg csimálják. Ő meg csimálják. But à la queue de démêler les poils et de les brosser à contre-poil pour justement boucher le trou qu'il y a entre les deux jarrets. Azért tupírozzák fel ide a farkát az állatnak, hogy eltakarja a két hátsó láb közti részt. Ça donne une meilleure vision et un peu plus de qualité de présentation, les petits détails. Ez a szem számára kellemes látvány, eltakarja ezt a részt, ennek semmilyen más jelentősége nincsen, csak esztétikusabb az állat. Et pour la tonte, au niveau des taureaux, il faut réaliser un passage avec la tondeuse. A bikanyírásánál de la pointe des épaules, c'est-à-dire ici, au croisement, au croisement entre le collier, qui est ici, et la pointe de l'épaule. Donc il faut démarrer à ce niveau. Et raser, donc comme je vais vous montrer, tout ce qui dépasse jusqu'à ici. Justement pour montrer encore un peu plus le muscle saillant du cou, qui est, bon là c'est un jeune taureau, et sur les taureaux adultes qui est beaucoup plus proéminent. Cézár kúr. Tu vas le faire? Tu peux commenter, Gilles. Ouais. Tu commences par laquelle? Alors à côté on vous a sorti justement une génisse.
Vous voyez, quand on vous disait qu'une génisse qui n'est pas tondue, enfin une génisse ou un taureau, vous voyez, c'est des poils qui dépassent. Amikor azt mondjuk, hogy egy állat nincs megnyírva, látszik a farkánál ez a csík, ahogy ott található. Fais sur le mâle, après tu... Voilà. Pikával kezdjük. On va... C'est vrai que la queue là, a déjà été faite. Alors, Itt a pikán már el lett végezve ennek a faroknak a megnyírása. Alors il faut bien tenir l'animal quand on fait la tonte. Nyíráskor erősen kell tartani az állatot. Alors le cou, hein, comme vous l'a expliqué Marc, c'est essentiellement pour les mâles. A nyak megnyírása a bikáknál szükséges. Alors là, il fait une première fois au milieu pour essayer de centrer quand même, c'est mieux. Et pour la largeur, eh c'est en fonction de l'âge de l'animal, parce que plus on serait sur un taureau adulte, on la fera un petit peu plus large. Là. Là, il va faire à peu près 3 fois la largeur de sa tondeuse. Körülbelül most a írógép szélességének a 3-szorosan fogja levágni a szőrt. Alors, souvent de fois, vous voyez le chignon, là, les poils qui sont sur la tête. Látjátok ott fent azt a kis hajat az állat fején, azt a kis göndör szőrt. Ça, vous pouvez le tondre aussi. Azt is le lehet vágni. Mais souvent, on le fait un mois avant le concours pour faire pousser un tout petit poil. Franciaországban az a trükk, hogy egy hónappal a verseny előtt vágják le, hogy egy kicsit már kezdjen visszanőni, ne legyen annyira kopasz. Voilà, là on a une bonne tondeuse qui a l'air de bien tondre. Jónak tűnik a nyírófej, szépen vág. Et puis le coiffeur, il va très bien. És nagyon jó a fordás. En fait, la préparation de chaque race a sa façon de préparer les animaux. Minden fajtánál más a felkészítés, a felkészítés az állatot. Et c'est une façon d'harmoniser un petit peu les animaux, de les préparer, de les mettre au mieux. Ennek a nyírásnak, illetve az állat felkészítésének az is a célja, hogy egységes megjelenést biztosítson a fajtának. Alors on a souvent l'habitude de dire, et je ne sais pas si vous l'avez remarqué quand vous lavez les cheveux, quand vous lavez les cheveux la veille, le lendemain ils sont encore mieux. Alors quand vous avez un concours le matin, le soir vous lavez bien votre animal, champiné, bien lavé, brossé, et puis vous le laissez dans de la paille propre. Et le matin, vous n'avez plus qu'à nettoyer, vous l'enlever s'il y a surtout derrière, quelques bouses, etc. Et là, vous le préparez, vous le brossez, et le poil en général se travaille très bien. Voilà. Alors, la première fois qu'on le lave en ferme, des fois, bon, il y a un peu de crotte, il est un peu sale, etc. Nous, on a des éleveurs qui aujourd'hui, on lave au Karcher, mais bon, avec la puissance au minimum. Au Karcher, à haute pression. Voilà. Et puis, bon, comme il a dit, 3 semaines avant le concours, bon, tous les jours, c'est peut-être pas facile, mais essayez de le laver au moins 1 fois par semaine, et puis un petit coup de brosse tous les jours. En plus, ça le met en confiance.
Mike azt mondta, hogy a felkészítést a verseny előtt 3 héttel kell elkezdeni, napi szinten mosogatni az állatot. Tudják, hogy ez sok idő, legalább hetente egyszer meg kellene samponnal mosni az állatot. Egyrészt ezzel a bizalom is kialakulna benne, hozzászoknak, másrészt pedig a szőrének is szüksége van arra, hogy egy kicsit puhuljon. Alors, vous, le concours est en mai, donc le poil commence à tomber, mais il y en a encore. Májusban van ez a verseny, ilyenkor már ugye veddenek az állatok, de még marad egy kis szőr. Mais nous, notre concours national, il est souvent début septembre, après les grosses chaleurs. A Franciaországban a nemzeti bajnokság szeptemberben szokott lenni, a nagy melegek után. Et donc, si on veut avoir du poil, il faut le faire pousser. Ott növeszteni kell az állatszőrét, hogyha akarnak az állatra egy kicsit. Donc, ce qu'on fait en fait, quand il fait chaud la journée, on laisse l'animal à l'ombre et la nuit, on le sort dehors. Azt szokták csinálni, hogy mikor nagy meleg van, akkor elég alapítják az állatot, éjszakára kiviszik. Et on l'arrose, c'est-à-dire on le lave une fois par semaine pour essayer de faire pousser un petit peu de poil. És hetente átmossák a szőrét, és ezzel próbálják egy kicsit serkenteni a növekedést. On entend une question assez souvent, c'est est-ce que c'est des produits complémentaires qu'on va Ah, des cosmétiques? Alors, non, pas en Limousin. Je sais qu'en Charolais, ils en mettent beaucoup, notamment pour tenir le poil sur les aplombs, mais sur les canons. Nous, au contraire, on veut des canons lisses, le plus fin possible. Donc, non. On a un spray, voilà, qui va servir à tenir un petit peu le poil juste avant de rentrer dans la rive. Elhangzott az a kérdés, hogy használnak-e valamilyen vaxot, vagy valamilyen szert az állat Én se bírnám, ha seggemet akarnak nem tümmelni. Sarolinél szokás használni, itt nem. Alors, Van egy olyan, mielőtt bemennek a versenyre, akkor van egy kis fixáló, ezzel hallottam, hogy akkor egy kicsit megtudják, de ennyi. Une vieille technique pour faire tenir le poil le temps du concours. Vous mettez un tout petit peu d'eau dans un seau, de l'eau propre dans un seau. Vous videz la moitié d'une bouteille de bière. Et l'autre, ben, vous le buvez. Et vous mettez un tout petit peu de ce mélange, on va dire, de l'eau, comme ça sur l'animal, vous saupoudrez et là vous brossez. A fémüveget összekeveritek vízzel, és akkor ezzel a keverékből ráspritelitek a hátára, és utána megfeszítitek. Et donc la bière, elle va tenir le poil le temps du concours, ça va sécher et ça va même garder un petit peu le volume du poil. És akkor a sör, ahogy rászárad a szőre, az úgy megtartja ezt a volument, tehát hajfixálni. Voilà les cosmétiques qu'on utilise en Limousin. Limousinán ilyen kozmetikai termékeket használnak fel. Alors après, c'est de faire le mieux possible. C'est vrai que c'est pas toujours simple. Par contre, on n'est pas comme en Chine ou autre. Tondre un animal complètement, ça gâche un peu la présentation et la qualité de sa femelle ou de son mâle. Jó, világos, 9 után negatívan értékelik, amikor az állat teljes körbefelában jön. Nem az elő. Bon. Après, ça prend un petit peu de temps, mais bon, c'est pas non plus. Voilà, pour le mâle, il a vraiment pas beaucoup de poids, c'est pas facile. Oui, c'est-à-dire qu'on coupe un peu en V, mais le poil qui a été enlevé là, de chaque côté où il a sa main, là, sur le, par exemple de la gauche de sa main, il s'est resté, et bien ça fait une continuité par rapport au bassin. És ez a nyírás egyébként nagyon rövid a szőre a bikának, ezért nem jól látszik, de ez itt a két oldalát, tehát a kezétől balra is meg kell nyírni.
Voilà, vous pouvez voir Jól qui látható. s'applique. Bon, a priori, c'est fini. Kész a vágás. Tu veux essayer de tenter de faire la génisse ou Si elle bouge pas trop. Si elle bouge pas trop. Ha az üsső nem nagyon mozog, akkor azért most meg fogja próbálni. On va faire juste la queue comme ça pour Csak a montrer, farkát fogják megnyitni. en espérant que, voilà, tenez-la bien surtout. Legyen szíves az állatot erősen tartani. Ouais, ça va peut-être pas être facile, peut-être que Lehet, bon. hogy nem lesz egyszerű. Mais c'est simplement aussi pour vous montrer, vous voyez, une fois, quand elle n'est pas tendue, et après, Itt a két állat közti különbség. c'est de l'esthétique, c'est tout. Hein. Hogy milyen, amikor nincs megnyírva, milyen, amikor meg van nyírva. Ez szimplán csak egy esztétikai kérdés. Alors là, c'est vrai que c'est pas facile parce que bon, elle bouge. Après, celui qui a un couloir qui le fait chez lui avant de venir, la veille de venir au concours, c'est parfait, quoi. Valószínűleg egy folyosóba berakva az állatot a verseny előtti estén megnyírva, tökéletes a végeredmény. Alors, il faut la tenir à ras le licol pour qu'elle bouge le moins possible. Nagyon szorosan kellene tartani a kötőfékét, hogy minél kisebben tudjon mozdulni. Bon, à mon avis, ça va pas être possible. Zsill szerint ez nem fog összejönni. Non, non. Elmondtam, hogy ezt a kapast. Vélapon, ott meg teliben On préparait celui-là à brosser un petit. A nőivaró állatoknál csak a farkát kell megírni ezt a Alors, kiállószőrzetet. ce qu'on fait aussi, mais c'est fait sur le mâle, on coupe les poils du fourreau pour que ça fasse propre. Là, c'est fait. Tu vois, les poils au fourreau où il y a la verge. On coupe les poils parce que des fois, il y a des poils noirs qui pendent. On coupe le fourreau, c'est où il y a la verge. Ben, voilà. Megmutatja, hogy mi az a rész még a bikán, amit le kell vágni, de Alors itt voilà, là c'est fait, on coupe les poils pour que ça fasse propre. Et hogy aussi, mondják, a izét levágja azt a szőrt ott lent. on coupe le poil dans les Ami oreilles. lóg le a Na, azt hogy mondod? Ha? fügykőszőr, azt hogy mondják? Vasszorának Tiens. Miért? De nem tudom. Vasszorájának, a vasszora szőrzet. Igen, itt le van írva neki, úgyhogy hogy mondod ott, hogy le van a izé le van írva a szőr, azt hogy mondod? Nem tudják. Tasaknál, a pénisznél. előtti rész. Et on A coupe. hasak előtti részét azt mondják a többiek, hogy ezt kell mondani, hogy az van levágva, de ők megcsinálták a liláink, a hosszú pamacsot ott lenyírják egyenesen. Betyárt. Et on coupe le poil aussi dans les oreilles pour bien voir les boucles. És a füleknél is lenyírják a szőrzetet, annak az a célja, hogy jól látható legyen a száma az Quand vous avez állatnak. la tondeuse, un petit coup, c'est vite fait. Például az De nem üszőnél a nincs. állatod a téma, hanem általánosságban. Non mais ça a été fait, ça a été fait. Meg van csinálva itt, igen. Egyébként láttak olyan francia videókat, hogy a hátán is volt egy csík, hogy az A hátát, a marnak a folytatásában, meg a combját, azt le fogja vágni? Vagy azt szokta vágni? En France, certains éleveurs ici posent la question qu'en France, ils ont déjà vu des animaux qui sont préparés pour le concours et sur le dos, il a coupé le poil aussi. Alors oui, alors c'est pas bon. Alors ce qui se passe, c'est l'hiver. Pendant la période hivernale, on a l'habitude de tondre les petits veaux et les vaches sur le dos, sur une largeur. Ça c'est pour avoir le moins de problèmes pulmonaires, parce que souvent on paille avec une pailleuse, donc comme ça la paille ne reste pas. Et comment dire, l'échange thermique entre dehors et à l'intérieur se passe mieux, on a moins de problèmes de grippe.
Igen, van, amikor levágják, ennek nem esztétikai célja van, hanem télen az állatoknál, főleg a kicsiknél, tüdő problémákat kerülnek el vele, hogy levágják hátul a szőrét, és akkor a külső és belső hőmérséklet változását jobban érzi az állat. Mais c'est pas fait pour le concours. De ez nem verseny. Alors des fois c'est pas totalement repoussé, mais c'est pas prévu pour ça. Ez nem a verseny miatt van. Lehet, hogy nem sikerül visszanőni a szőrnek, mikor elviszik egy versenyre, de ez nem a versenyfelkészítés része, hanem ennek egészségügyi okai vannak. Voilà. Oké. Ennyi? Köszönjük. Taps. Nem tapsoljuk meg. Bocsánat, csak én. Les aplombs, on n'y touche pas, on les lave, on les garde propres. A lábakhoz nem nyúlnak, megmossák. Ja. És akkor a fart, azt meg csak keféli, ott sincs megnyúlva azon az íven. Pont ezt beszéltük az előbb. Melyik helyével? Mutasd meg. Hát ahol ki van most kefélve. Mutasd meg, szerintem nyugodtan, csak óvatosan megy. Est-ce que tu coupes le poil, il va montrer le queue. Most már, hát ha most már... Et les cuisses, est-ce que il va montrer? Most kérdeztem meg. Most mutatjál. Ah non, surtout pas. Tilos. Ça c'est plutôt, quand on en coupe comme ça, c'est pour des concours de vaches de viande, de boucherie. Ezt a hústípusú állatoknál Mais en repro, non. Fordul elő, hogy jobban látszódjon az izmoltság az állatoknak, de tenyészállatoknál ez Si tu veux le brosser et que tu n'as plus de poils ici, ha fel akarod kefélni a szőrét, hát nincsenek is szőrét. Jó van, ügyes vagy. Mivel lesz a volumen növelése, nem? si l'animal est à l'intérieur Jó van, et qu'il a ügyes vagy. ici qu'il est sale, eh ben, il faut le laver et l'enlever. Ha bent van az állat és koszos lesz neki azon a részen a szőre, akkor mosni kell, nem vágni. À l'anneau, par exemple, on a des séries qui vont entre 110 et 170 taureaux par groupe. Lanóban ugye egy szériában 110-120 bika van. Quand les contrôles sont finis, on lave tous les taureaux. Amikor befejezik a vizsgálatokat, megmosnak az összes bikát. Donc nous on les shampouine et on les lave au Karcher. Donc il y en a un qui ne fait que laver au Karcher et après il y en a deux qui les brossent derrière. Úgy csinálják, hogy egy ember a magas nyomású vízzel mossa az állatot, és kettő kettővel a szőrét mossa. Une à deux fois par semaine, puisqu'on le fait environ 3-4 semaines avant la vente. Heti kétszer ezt megcsinálják, aztán az árverés előtt 3-4 héttel. Et 2 matins par semaine, il y en a à deux, il y en a pour 2 heures. Ez azért állatonként 2 órát jelent. On brosse tous les veaux. Összesen 2 órát jelent, minden bikáknak a szőrét át kell félni. Et la semaine de la vente, 3 jours avant, tous les jours. És az átverés előtt 3 nappal minden nap megcsinálják ezt a műveletet. Et donc nous on tond le dessus de la tête, le chignon et le cou 1 mois et demi avant la vente. Az átverés előtt 1 hónappal vágják le a nyakán ezt a csíkot, illetve a fejtetői lévő kis borzószőr. On retond la queue 8 jours avant la vente. És a farkat pedig az átverés előtt 8 nappal. Parce que on se doit de présenter les animaux dans les meilleures conditions. Les taureaux appartiennent aux éleveurs. Nagyon fontos, hogy az állatokat a legszebb állapotukban mutassák be. Et c'est un respect aussi bien pour le vendeur que pour l'acheteur. Ezek az állatok mennek utána ugye az új tenyészetekben. Ez egy tisztelet is, hogy megtiszteljük a vevőinket azzal, hogy a legtökéletesebb Et je peux vous dire que les deux gars qui brossent, en 2 heures, ils boivent un bon coup après derrière. Un bon coup après. Mais pas de palicade, de l'eau. Mondja, hogy ez egy nagyon nehéz munka. 2 ember van, aki ezt 2 órán keresztül csinálja, utána azért szükségük van némi alkoholra, hogy ezt Au mois de novembre, tous les matins, il y avait 175 taureaux à brosser. 1,75. Novemberben napi 175 bikát kellett. Voilà, merci de votre attention. Köszönjük szépen a figyelmet! Mi köszönjük! Hát mi is köszönjük szépen Zsill Lökőnek, Márk Mártinak,
Tuzi Krisztiának a szuper fordítást, akik kameráztak, és bár felírtam a tenyeremre, hogy kinek kell megköszönni a nyírógépet, de sajnos lekopott, úgyhogy ilyen béna vagyok, de köszönjük szépen még egyszer a nyírógépet. És Balázs, én nem láttam semmit, hogy milyen lett, de remélem ti mindent jól láttatok és hallottatok. Úgyhogy szép kis cikcakos lett a farka. És aki még holnap ráér, az jöjjön ki hozzánk, itt leszünk még Hódmezővásárhelyen, találkozhatok Balázsral is, és Mónival, és Vitézzel. Sziasztok!